picit ide az irodába éppen naplózok. Reggel ilyenkor mindig 3 naplót szoktam írni. És hamarosan elkészítem Emmát. A párom pedig már készül, ugyanis megyünk egy picikét sétálni. Mostanában elég ritkán vagyunk úgy 3-asban, hogy megyünk is valahova, elég sok a munka, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy most mindent hagyunk, nem itthon fogunk punnyadni, úgymond, hanem fogjuk magunkat és szépen elmegyünk egyet sétálni. Úgyhogy én is el fogok készülni. Most éppen egyébként hajmosás előtt vagyok, úgyhogy azért ilyen a hajam valami hihetetlen, nem tudok vele mit kezdeni. Na de megpróbálom majd valamit belőle kihozni, és fel is öltözök, elkészülök, aztán indulunk is Tokajba a Tiszapartra sétálni. Egy picikét megint eltűntem ugye az első videóm óta. Nagyon úgy éreztem most, hogy egyébként Instagramról és a mindenféle social felületről egy picikét el kellett határolódnom, mert nagyon-nagyon felemésztett ez az örökös, úgy éreztem, hogy csak muszájból posztolok, hogy posztolnom kell. Nem éreztem jól magam abszolút lelkileg, és még most is egy ilyen gyógyulási folyamatban vagyok. Ez ugye szakember segítségét is kértem, de majd szerintem, hogyha szeretnétek, akkor beszélek nektek erről is videóba. Már sokkal jobban érzem magam, úgyhogy úgy éreztem, hogy most le tudok ülni a kamera elé és beszélni, és egy picikét visszatérni ebbe a világba, mert nagyon szeretem a tartalomgyártást, szeretek videózni, szeretek fotózni, szeretek posztolni, szöveget írni, stb. Úgyhogy ez az én világom, és ebben jól érzem magam, és most újra jól tudom benne magam érezni, miután egy picikét lelassultam, újra feltörtek ezek a pánikrohamok, szorongások nálam. Folyamatosan azt vettem észre, hogy vagy a múltba vagyok, vagy pedig a jövőbe, és amiatt szorongok. De soha nem a jelenben voltam, és már csak azért is, mert ugye anyuka vagyok, a kislányommal, egy pici babával mindennél fontosabb a jelen megélése, mert olyan szinten gyorsan nőnek, és így elröpül az idő se perc. Nagyon-nagyon össze kellett magam szedni, és hát egy kicsikét elvesztem így évelején, ahhoz képest, hogy milyen lendülettel indult az év, egy picikét elvesztem. De ahogy elvesztem, így a dolgok egy kicsit újra is rendeződtek az életem bizonyos szintjein, úgyhogy örülök neki, azért most teljesen úgy érzem, hogy harmóniában vagyok, békében vagyok, nyugalomban vagyok, és tudok arra koncentrálni, amit szeretek, úgyhogy ezért itt vagyok újra. Megiszom a kis reggeli teámat, aztán pedig indulunk is Tokajba, és hozok még nektek majd felvételt. Család felébredt a kis délutáni szonyukálásából. Halljátok, odakint megy a játék. Szóval egy kicsit dolgoztam itt bent, meg olvastam, megittam egy kis jeges kávét. Most pedig szépen visszaöltöztem, mert megyünk ki
Emmával sétálni. Már most, hogy jobb idő van, nagyon-nagyon szeretem ilyenkor a természetet, és tök jó ilyenkor délután is kimenni. Úgyhogy ilyenkor már nem csak délelőtt, hanem délután is ki szoktunk menni egy picikét. Úgyhogy most összeszedjük magunkat, és kimegyünk sétálni egy kicsit, mert gyönyörű szép idő van.